Igen. És Josko Kolo a kapitány, a benzintolvaj kapitány, épp most tölti fel hajójának benzintankját. Hello, mi szalámi! Hello, mi szalámi, spanyolul köszönt az úr. Nézzen bele, kapitány úr! Ide nézzen! Hogy folyik a benzin mellette? Mellé is fog folyni. Jó, hát azért annyira nem... Jaspero! Az a baj, hogy nem... Hé, Jaspero! Mennyi a benzin nálad? 1500 gumi nélkül. Hallod a töltsér, hogy mozog a kurva anyját? Mi az Isten? Tettél bele valami mozgató rugót? Nem, kicsit depressziós a töltsér, az a baj. Rámegyünk a kapitány koncentráló kép készségére. Igen. Oda néz. Kapitány úr maga olyan szárazföldön is, mint a vizen töltené be.